A kormánynak az a kötelessége, hogy a magyar embereknek a jólétét garantálja. Hányan vannak önök, akiknek a jólétét a Fidesz-KDNP garantálni tudta az elmúlt időszakban? Nem azért tüntettek itt, mert annyira boldogok és annyira elégedettek. Naponta 80 végrehajtás indul, elviszik a fejük felől az ingatlanokat, de továbbra is ugyanúgy tartoznak, és továbbra is úgy vonni fogják a fizetésükből, amit csak világ a világ. 15 millióra én befizettem nekik 12 milliót, a biztosítótól fölvettek 22 milliót, az így már 34 millió. Hát akkor még 36 milliót kértek. Ez kereken 70 millió forint lenne, kifizethetetlen. El kell menekülni az országból. Rendszerváltás meg fog történni, amikor eljön az igazság pillanata. És hogy az mikor jön el, az rajtunk fog múlni magyar embereken. Ennek az igazságnak utol kell érnie azokat is, akik visszaéltek mindennel, amit önöktől kaptak, akik visszaéltek a bizalommal, és visszaéltek a pénzzel is, ami a köznek a pénze. 260 forintért adta el Matolcsi azt a svájci frankot, amit 160 forintért vett a kormány, 160 forinttal is forintosíthatta volna a hiteleseket, hogyha szerette volna. Ígérjük és fogadjuk, hogy egy kormányváltás után az első teendők között lesz, hogy ezeknek az embereknek segítsünk, és igazságot szolgáltassunk, és egy devizahiteles kárpótlást indítsunk el. 42 milliós tőketartozással kell úgy szembenéznem, hogy valójában 22 millió forintot kaptam, és az életbiztosításom is 22 millió forintra volt kötve. Mindannyian együtt viseljük azt a terhet, ami ezt az országot nyomja. És ne felejtsék el, az igazság pillanata ott lesz a Fidesz-KDNP-nek. Mi azon vagyunk.